Szevasztok, Rima vagyok, és egy videót szeretnék mutatni VHS gyerekről. Na, akkor... Itt van, néztek. Szerintem meg ráadásul van Fatalime-ot használ, vagy nem tudom. Majd amikor fölmegy rövidre, akkor nézzétek. Egyébként azért raktam föl, más esetben meg, mert kurva anyázik nekem, amikor ő lőtt le engemet. Majd ennyi vagy, kurva anyád, Rima. Értelmes vagy. Ezt kell mondanom. Na, nézzétek tovább. Na, itt egy kis, és ráadásul viába is meghal. Balfasz. Gyönyörű. Azaz. Ott van, karajleftögöm. Ennyi telek. Szép volt pisz egyébként.